Sziasztok! Bosnyák tér ismét, itt van a tartózkodó, amit már múltkor megmutattam, hogy kaptak a sofőrök egy konténer tartózkodót, és azóta itt is sok minden változott a Bosnyákon. Ugye többen is kint voltak már, közlekedési videósok közül is, meg rendszeresen erre járó ismerőseim is mondták, hogy érdemes jönni, mert vannak változások, mióta utoljára itt jártam. Hát most mondhatni útba esik hazafele egy kis kerülővel, úgyhogy miért is ne. Úgyhogy szét fogok most nézni. Vasárnap lévén munkavégzés nincsen, de itt azért már látszik, hogy mi lesz itt a koncepció. Kicsit jobban, mint a múltkor. És ugye ott egy munkagép is. Meg egy billencs, ami hát elvileg szintén munkagép, legalábbis dolgoznak vele. És ott a régi híd, ezt is újítják föl. A forgalom az új hídon megy. És működnek a közlekedési lámpák. Ugye van kerékpáros, meg gyalogos. És itt lesz majd a becsatlakozás, tehát a buszsáv az szerintem ugyanígy lesz, ahogy most van. Ugye ott megépült az új buszmegálló is. Ugye a esőbeálló még nem épült, de valószínűleg az is fog majd, ott van a buszmegálló tábla, tehát itt már kiépült a peron. És eddig lesz különálló buszsáv és 4 sávos út. És hát itt pedig már csak a gyalogjárdákat meg a zebrákat építik. És jelenleg ez itt a... Tehát de meg lesz a koncepció, hogy itt az autó, középen a buszok, és nyilván itt fognak majd hogy itt lesz vége a buszsávnak, ahol majd az itt megálló buszok ki tudnak sorolni. És nézzétek, ott megy egy 277-es, és az már a buszsávba megy. És működnek a közlekedési lámpák. Hát, ugye még mindig csak átmeneti itt a zebra felfestés, de már megvan, tehát végleges is itt lesz valószínűleg, itt már megcsinálták itt a szegélyeket, meg a vezetősávokat. És tehát az biztos, hogy itt lesz. Itt errefel elkészült a térkövezés is. Hát most inkább a másik oldalon fogok menni, szerintem a lényegi rész az inkább ott van. Hát, ugye ez a lámpaoszlop még idéglenes, de a közlekedési lámpák itt már működnek. Na itt talán jobban meg tudom mutatni. Buszsáv. Tehát erről az oldalról, ugye itt tud a buszsáv besorolni, és ott már felfestés is van. Nézzünk erre. Itt még ugyan aszfaltozási munkák lesznek, de a forgalmi sávok meg erre. De hát múltkor még ennyire se volt meg. Itt még a buszmegálló idéglenes. Ez itt majd nyilván meg fog szűnni, és majd átkerül oda a középre. Itt viszont már a végleges helyükön vannak a közlekedési lámpák, hát nem működnek még. De itt már látszik a koncepció. Itt lesz a biciklisáv. Itt majd egy zebra, majd egyszer valamikor. És itt van középen a buszsáv. Na ott viszont meg már egy kereszteződéssel odébb meg már üzemelnek a közlekedési lámpák, még csak illogó sárgával is. És innestől már lehet használni a forgalmi sávokat is. Ahogy látom, igen, mert ugye a buszok már a buszsávba mennek, az autók pedig itt a forgalmiba. Ugye a túloldalt olyan látványos változás nincsen. Azok a lámpák már múltkor is ott voltak, az épületek szerkezetkészek,
Itt néhány sávfelfestés azért már elkészült, ugye a buszsáv is már fel van festve. Itt kint van egy tábla is, ugye megállni, várakozni tilos, egyenlőre a biciklisáv sincsen kész. És ott megy egy 112-es már középen. És megáll? Megáll. Nem áll meg abban a megállóba, akkor az még nem üzemel. Nyilván még az ideiglenes megállók azok mögöttünk vannak. De itt lesznek majd a végleges megállók. És itt bizony már helyükön vannak a közlekedési lámpák, és be is vannak üzemelve. Az új buszmegállók is gyakorlatilag készen vannak. Látjátok az esőbeállók is a helyükön. És itt már megvan a végleges felfestés is. Buszmegálló, buszsáv. Sőt, még feltettek ide egy holdfényjelzőt is. Na, hogy ez miért kellett, azt nem tudom, talán tisztelgés a régi 44-es villamos előtt, vagy nem tudom, hogy ez mi célból van itt, de ez itt egy holdfényjelző, ami a villamosoknak jelezne, viszont itt villamos, hát egy darabig biztos nem lesz, tehát nem tudom, hogy ezt miért kellett ide tenni. De lehet, hogy optimisták és úgy gondolják, hogy néhány év múlva itt villamos lesz, mert akkor megérteném. Mondjuk én örülnék neki a legjobban, ha ez így lenne, de hát nem sok esélyt látok. És itt is már a végleges helyükön megvannak a közlekedési lámpák. És itt is az új forgalmi rend az nagyjából megvan. Aha, és itt is van egy buszsáv. Gondolom, hogy a lekanyarodó buszoknak, amik ugye itt szűnik meg, és itt ér vissza a forgalmiba. És az a 7-es busz meg kívül megy. Ezek szerint mégsem mindegy. Ja igen, mert valószínűleg a másik oldali buszmegállót még nem adták át. Ezért csak a belváros fele menő buszok használják az új buszsávokat. Igen, mert a 112-es, amivel jöttem, az is a szélén ment. Még, tehát itt valószínűleg a megálló másik oldala még nincs átadva. És itt is üzemel a közlekedési lámpa, nézzétek meg. Azért. Múltkor már megvoltak, amikor itt jártam, csak még nem volt beüzemelve. Hát most ez is megtörtént. És akkor ameddig zöld van gyorsan, akkor át is battyogunk. És itt megvan már a végleges verzió. Ahogy látjátok, itt van a villamos kihúzó, és két oldalt a buszsáv és a megálló. És a túloldalt már látjátok, mennyien állnak ott, az már üzemel, ez viszont még nem. Viszont már a futárkijelző kint van, a szemetesek is kint vannak, van kint egy tojtojbudi is, viszont még esőbeálló nincs. Azt meg gondolom ide fogják tenni, ahol nincs korlát. Aha, és ott van neki a helye, igen. Tehát valószínűleg itt lesz a helye majd neki, de itt lesz egy esőbeálló, és ott egy másik. A túloldalt már megvannak az esőbeállók is. Hát itt, ahogy látjátok, a kijelző még nem üzemel. És itt áll mindenki, mert hogy a buszok még itt állnak meg. A másik oldalt viszont meg már az új megállót használják. Meg is várok egy busz mindjárt, és meg is mutatom. Elvileg egy sima 7-es 2 perc múlva jön. És az már itt fog megállni. Megjön 2 perc múlva egy 8-e. És a hátsó kijáratnál van egy TV6000-es. Tehát az lehet, hogy a hátsó kapunak keresztül állt be. Tehát ezek szerint néha még használják azt a hátsó beállást is. Én még csak ezért nosztalgia meneteket láttam ott beállni. Na, és itt viszont fel van szedelve a holdfényjelző a villamosoknak minden irányba.
Mondjuk érdekes, hogy miért van 3, mert az egyik az nyilván azt jelzi, hogy kitérőbe mehet. Ugye itt a szélső, itt 2 pont, hogyha befele megy. Ja, valószínűleg a középső meg az, hogy a hátsó bemenetel. És akkor mi az egyenes? Ja, hát az meg valószínűleg gondoltak a jövőre, hogyha esetleg itt mégis lesz villamos, akkor egyenesen is tudjon jelezni. Na de hát ezt majd valaki, aki jobban ért a villamosokhoz, majd megmondja, ha nézi a videót. És akkor látjátok, ott jön a 7-es. És megáll itt az új megállóba már. Mögötte jön a 8-e. Tehát. És már itt zajlik az utascsere. Az új villamos megálló. És most indult el a 8-e, mindjárt kihalad. Bár nem túl gyorsan, mert pirosat fog kapni. Gyalogosoknak meg most van zöld. Ott átzúgott egy 32-es, mindjárt megy a 3-as. És remélhetőleg a másik irányból is hamarosan jönni fog egy 3-as, és akkor azzal is tudok menni. És akkor záró jelenetként megmutatom ezt az épülőházat. A mai napig nem tudom, mi lesz itt a régi pizzéria meg orvosi rendelőhelyén. Viszont 3 perc múlva érkezik a 3-as, úgyhogy nem kell rá sokat várni. És akkor ez a Bosnyák téri rögtönzött körbetekintő az ennyi is volt. Ez itt rögtön megy is fel a YouTube-ra, ahogy ezt lezárom. Támogatási lehetőségek a leírásban vannak. Köszönöm, hogy ezt is megnéztétek. Ez tényleg csak egy elrögtönzött videó volt, az Zuglóba szálltam le vonatra, akkor miért ne erre jöjjek haza, és akkor ez is meg lesz. Tovább találkozunk legközelebb. Sziasztok! 2 perc múlva itt a villamos.